Feltámadás Makucskán. Hiszek! Írta Szabó Dezső. Hiszek Magyarország feltámadásában. Igen, atyám fiai, e bűnös föld bilincsei nem kötik örökre az Isten lelkétől lelkes embert. A földből vétetett test megfizeti adóját a földnek. A siralomnak e halálos völgyében betegség, bűn, szenvedélyek, gyilkos étvágyak dúlnak, de a test művelkedését visszanyeli az elborító föld. De az Istentől nyert lelket, ha testbörtönéből kiszabadul, a végtelenség útja várja, és a megtisztulásokon keresztül siet vissza örök forrásához, Istenhez. Ó, feltámadás gyönyörű öröme! Töltsd be e húsvét szent ünnepén vágyó szíveinket! Nincs elmúlás, és a halál az örök lét kapuja. Ott viszont fogjuk látni szeretteinket, akik előttünk dolgoztak, szenvedtek és imádkoztak e földön. Ó, édes testvéreim a Krisztusban, szívetek minden vágyában, agyatok minden gondolatában, akaratotok minden tettében éljetek úgy, hogyha majdan megzendülnek az örök ítélet rombitái, zengjen felétek isteni mesterünk hívó szava. Te igaznak találtattál, lépj be az én atyámnak örökébe. Ámen. Szépen beszélt megint a tiszteletes úr. Szépen, csak időm legyen megfőzni az ebédet. Csak ilyen szép legyen az idő a gabonára továbbra is. Jöttök még bujócskázni ebédelni? Te nagy Isten! Fejér István nagygazda megint hízott 1 kilót. Hallotta a tiszteletes úr, hogy Cseh Antal megvette Apátiban a Kakas Péter szőlőjét? Aki gyűjt, annak van, bíró uram. Csak az a sok adó ne rontaná az ember. Az államnak is kell élni valamiből, István. Maga könnyen mondja, jegyző úr, maga az államból él. Jaj, tiszteletes úr! Jaj, tiszteletes úr! Kántor uram, mi lehet a volt tanítvány? Jaj, tiszteletes úr! Jaj, tiszteletes úr! Ha nem volna koratavasz, azt mondanám, rossz gombát evett. Mi lehet, fiam? Ne félj, itt nem bánt senki. Jaj, feltámadtak! Jaj, tiszteletes úr, feltámadtak! Kik támadtak föl, te, anyámasszony katonája? Mind a halottak, bíró úr! Megbolondult szegény, tisztára megbolondult. Valaki pálinkát adott neked, Szenes vizet kell itatni vele. Feltámadtak, bizony Isten, feltámadtak, tiszteletes úr. Ennyi, ebatta kölyke, mindjárt a fenekedre hányom a feltámadásodat. Hát nekem dumálsz, fiacskám. De láttam, bizony Isten, láttam. Hát mit láttál? Mondd el szépen, nyugodtan. Katonagyerek vagy mi? A disznókat őriztem a temető mellett, jegyző úr. A Nyírkasréten. Hát egyszerre a disznók elkezdenek sivítani. Oda néztem, jaj Istenem, a temetőben a föld csak úgy hullámzik, mintha víz volna. Aztán csak szétgurultak a sírok. Jaj, tiszteletes úr, csak mind kelnek ki belőlük az eltemetett emberek. Úgy féltem, azt hittem, hogy meghalok. Elkezdtem futni, és csak hallom a boldogult édesapám szavát. Várj meg, Lai, menjünk együtt.
De én csak futottam, vissza sem néztem volna egy fejelés csizmáért. Jaj, mi lesz, tiszteletes úr? Jaj, mi lesz, tiszteletes úr? Az lesz, fiacskám, hogy te szépen hazamégy, lefekszel és alszol egyet. Bizony megérdemelnéd, hogy megcibáljuk a füledet. Így zavarni az ember. Húsvét szent ünnepén. Gyenge ez a gyerek, nem kéne a temető mellé engedni. De hisz másra se jó, csak legeltetésre. Csendes teremtés, csak buta. És szegény az Isten adta. Még hogy feltámadtak! Nevetni kell! Mi? Az édesanyám! Apám, lelkem! Mi? Jön az édesanyám! Úristen! Ott jönnek! Lelkek, Meneküljünk! itt maradsz? Úristen, feltámadtak. Mintha dobogna a lábuk! Dobok! Aga! Úristen! Kísértetek! Ha csak azok volnának. Na, még csak ez hiányzott. Épp az én asszonyomnak kellett feltámadni. Úristen! Ezek nekünk jönnek! Állj! A törvény nevében kérdem, kik vagytok? Hogy meritek megzavarni a mi szép húsvéti ünneplésünket? Na te ne! Mintha nem ismernél bennünket. Nagy, tekintélyes bölcs lettél, nem hiába, hogy bírói helyenbe álltál. Szervusz, öcsém! Lám, csak feltámadtunk. Káplánkodhatsz tovább mellettem, most sem leszek hozzád rosszabb, mint régen voltam. Szabó Károly! Most aztán megadhatod a 100 pengőmet? Te meg Sáfrán Kati, 6 pengővel maradtál adósom? Te meg Bele Gábor bátyám, 25-tel, és a kántor tanító úr, meg a többiek is. Nem kell beijedni, ráér holnap is. Halottnak fizetni? Sírba dugjam a pénzemet. Nem elég sír az életem. Nem is igaz, hogy adósa voltam. Karóra, emberek! Ezek minket kiforgatni jöttek! Én meg azt mondom, hogy Körmény Sándor Makucska hites bírája vagyok, és vigyázok a falura! Aki egy lépést tesz előre közületek, úgy visszaragasztom a temetőbe ezzel a furkossal, hogy maga az Atya Úristen se feszíti ki onnan! Van pofátok? Éppen húsvét szent ünnepén csináltok velünk ilyen rossz viccet? Hát keresztény anya szült benneteket? Ti szodomások! Hogy így feltámadtatok a becsületes ember nyakára! Nekem ez az asszony nem kell! Van nekem igazi hites uram! Azok csak felforgató, különben is az ital vitte a sírba. Maradjon ott! Atyám, fiai, a fegyverek csak akkor esedékesek, ha már az okos szó nem használ. Emberi és Istentől szabott kötelességünk előbb az okos szóval próbálni meg a dolgot. Bízzatok meg engem, a jegyző urat és Fehér István bátyánkat, hogy tárgyaljunk ránk jött emberek vezetőivel. Többet ésszel, mint erővel. És küldjetek addig egy pár gyereket a faluba, hogy várjanak egy kicsit az ebéddel. Hát én kutya vagyok, vagy mi? Jó, vegyük be a bíró urat is, azért első ember a faluban. De aztán nem szabad mindjárt hörcsögösködni. A síma vas könnyebben megy a földbe, a síma szó könnyebben nyitja meg a szíveket. Anna, lelkem, add ide a zsebbéli keszkenődet. Adjuk meg a módját neki, hogy ne panaszkodjanak. Nézd már! A nagy gazda fehér kendűt köt a husánk végére. Némán, azok is küldötteket választanak. Ott a volt kátai tiszteletes úr. Na és pont a Fehér István apja, meg a régi bíró úr. A jegyző úr is. De élve mozognak a hóttal. Csak vigyázzanak a mieink,
Nehogy orvul nekik essenek, hiába nincs náluk karó. Magas Isten, szabadíts meg a gonosztól. Kátai tiszteletes bátyám! Kátai tiszteletes bátyám, s nekem szeretve tisztelt volt főnököm. Én tiszteletes bátyámtól tanultam meg tisztelni az úr rendelését, és követni az ő elrendelt parancsait. Ezekben a nehéz időkben ne hozzunk újabb zavart erre az istenfélő szegény falura. A természetnek Istentől szabott rendje az, hogy az élők éljék a maguk életét, a holtak pedig szép türelemmel temetői tisztes ágyukban várják, hogy megzendüljenek a végítélet trombitái a századok összeomlása után. A századok még tartanak, ezek a trombiták még sokáig nem fognak megszólalni. Így tehát a jó keresztény ember szabályos, érvényes feltámadásról nem is beszélhet. Tiszteletes uram bátyámék, hitelesen, a jó Isten törvényei szerint holtak. Mi pedig jogérvényesen élők vagyunk. Kátai uram bátyám, mint a Tisztesfalu 40 éven át tisztelt és közszeretetben álló papja, nem adhat példát ilyen teológiai tévedésre. Térjenek vissza szépen szerető gonddal megvetett csendes síri ágyukba, és legyenek továbbra is példás türelmű keresztény holtak. Hagyják, hogy mi, a síralomnak makucskai völgyében békén tovább hordjuk az élet súlyos keresztjét. És tejfeles töltött káposztát egyetek. Érzed, öcsém, a virágzó fűzek illatát? Látod, fiam, a vetés zöld vidámságait? Érzed, hogy fürdeti arcodat a kenyérbe mozduló föld lehellete? Most akarsz minket visszaküldeni a föld alá? Most! Nagy tiszteletű holt uram! Kedves volt elődöm, én kedves jobblétre szenderült Fejér Péter uram bátyám! Mint a magyar közigazgatás szerény, de becsületes képviselője e Kies faluban, engedjék meg, hogy örömömet fejezzem ki, hogy kegyelmeteket ilyen jó egészségben viszont láthatjuk. Én mindig megértő, kuláns ember voltam, és tudom, hogy így zsendülő tavasz idején még a legrendesebb halottnak is feltámadási kedve szottyanhat egy-két percre. Én is ember vagyok, nekem is voltak olyan perceim, mikor megfeledkeztem magamról. 20 éves koromban egy áprilisi éjszakán annyit ittam, hogy hajnalban bevertem a fél falu ablakát. De önöknek érettebb megfontolás után be kell látniuk, hogy ilyen extra feltámadásra semmi jogi alapjuk nincs. Az orvostudomány, a közigazgatás, az állam, sőt maga az Anyaszentegyház is leszögezte már a maga álláspontját az önök halála irányában. Ezen változtatni nem lehet. Mi örventünk a viszontlátásnak, mert nekünk van szívünk. De a paragrafusnak nincs szíve. A jog hideg és érzéketlen valami. Térjenek hát vissza, mint volt jó polgárokhoz illik, a föld meleg ölébe, ahol nincs paragrafus, és nem kötnek a törvények. Itt csak felzavarnák az egész jogrendet, és bajt hoznának magukra, meg ránk is. Ismerve jól a nagyságos főszolgabíró urat, úri becsület szavamat köthetem le, hogy a földművelés ügyi miniszternél ki fogja járni az ingyen virágmagva kiutalását, és májusban mindnyájuk sírja olyan virágos lesz, mint egy grófi park. Kedves kolléga, utódom, mi feltámadtunk. Mi nem akartunk feltámadni, mi feltámadtunk. Ez tényálladék. Ez Isten akarata. Te tudod legjobban, kedves volt kollégám, a te nagy közigazgatási tapasztalatoddal, hogy mindenütt történhetik hiba. Még az isteni adminisztrációban is. De mi a rosszul informált Úristentől a jól informált Úristenhez fellebbezünk, és kérjük az örök rend fenntartását. Kedves kolléga, te ismersz engem? Tudod, milyen kényes vagyok a becsületbeli dolgokban?
és én itt, egy kifogástalan úriemberek és Fejér István bátyám előtt becsület szavamat adom, hogy halottak vagytok! Pista, fiam, úgy szeretnék egy jó füstölt oldalast, kocsis káposztával, és egy fél liter makucskai veresbort rá. Ne félj úgy tőlem, nem leszek rosszabb apád, mint amilyen voltam. Ugyan mit fecsegünk itt annyit? Még elhűl otthon az ebéd. Mi vagyunk a birtokban, mellettünk van a törvény, az erő és az Isten. Ha nem mentek vissza szépszerivel, majd visszaküldünk mi úgy, hogy örökre elmegy a kedvetek minden feltámadástól. Ha te úgy, hát mi is úgy. Mi nem megyünk innen egy tapodat sem. Miénk a falu. Ti csak bitorlók vagytok. 20 hektó borom van a pincében. Én menjek vissza a föld alá. Ha harcot akartok, hát legyen harc. Meglátjuk, ki emel először kezet ellenünk. A kinnal cifrázott teremtését annak a furfanggal feltámasztott sánta vakapátoknak. Hát legyen harc! Aki bírja, márja! Ez az igazság! Le azzal a fehér kendővel a húsánkról! Én megtettem a kötelességemet. Megpróbáltam minden emberileg lehetőt. Salvavi animam meam! Jöjjön hát, aminek jönni kell! Gyerünk vissza a faluhoz! Megbeszéljük a haditervet! Mi történt? Mit akarnak a besték? Nem tágulnak innét. Háború! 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 Csend legyen, emberek! Okosan és keményen kell cselekednünk! Kemény ököllel! Jelentkezzenek és ide jobbra álljanak sorba, akiknek otthon puskájuk, pisztolyuk, kardjuk van! A maradék itt marad a húsángokkal és a padlábakkal! A gyerekek kihozzák a vasárnapi ebédet a férfiaknak! Riasztják a csendőröket és ide küldik! Értettük? Ilyen is! Bíró uram, tiszteletes úr, kérlek, én bemegyek a fegyverekért indulókkal, telegrafálok a megyének, a csendőrségnek, erősítést kérek a megyétől és a minisztériumtól. Addig tartsák itt a frontot, és legyenek kemények! Emberek, futólépésben utánam! Mit szól a művünkhöz, tiszteletes úr? Noha nem kenyerem a hadakozás, el kell ismernem. Két gépfegyvert beásva a domboldalba. A hadviseltek felállították a szöges drótot. A megye küldött egy csendőrosztagot 20 emberünk, felfegyverezve a vártán. És mindezt 7 óra alatt intéztük el. Bevehetetlen a falu. Meggebedhetnek ezek a sírból támadók. Most próbáljanak meg ránk törni. Rútul járnak. Beesteledett, és még mindig nem mozdulnak. Még jó, hogy itt vannak ezek az őrtüzek. Látjuk a szörnyű árnyaikat a domboldalon. Katona viselt ember vagyok, de a hátam borsódzik. Arra gondolok, hogy a sötétben kéne várakozni itten. Az Úristen tudja, miféle lények ezek, hogy se haragjuk, se hangjuk, csak az a földön túli mosoly az arcukon. Egyszer csak elkezdik csattogtatni a fogukat, aztán meglátjuk, használ-e ellenük a golyó. Ne fesd az ördögöt a falra, fiam. Maradjunk jó szorosan egymás mellett. Még szerencse, hogy már a magas minisztérium is tud a dolgunkról. Minket támogat. Holnap után az országgyűlést is összehívják miattunk. Jó, de attól nem lesz jobb ez az éjszaka.
Tisztelt Ház! Felkérem a kormánypárt szónokát, Erdélyi Aladár képviselő urat, hogy tartsa meg interpellációját. Tisztelt Ház! Mi, akik Bethlen István gróf providenciális alakját azzal az erős hittel követjük, hogy ő fogja visszaadni a hajdan tejjel és mézzel folyó magyar Kánaánnak ősgazdagságát. Hódoló tisztelettel fordulunk egy alázatosan sürgős kéréssel a nagyérdemű összkormányhoz. Amint a lapokból és a hivatalos jelentésekből méltóztattak értesülni, Makucskán, a Kicsiny, de Példás-Zala megyei községben a halottak feltámadtak. És ezt a mindenképpen elítélendő, felforgató célú ténykedésüket éppen a kereszténység szent ünnepén, húsvét áldott napján követték el. Tisztelt Ház! Azt hiszem köztudomású, hogy én mindig szociális gondolkodó, elfogulatlan tagja vagyok a magyar parlamentnek. És minden szerénység kötelezettsége mellett is bátran elmondhatom, hogy bármely egyetem, bármely szociális vonatkozású tanszékét tisztességgel be tudnám tölteni. Igen, és bátran állítom, hogy a paraszt is ember. És választási beszédeimben nem egyszer testvéreimnek neveztem őket. A magyar paraszt jó katona, szívesen önti vérét hazájáért, polgári állapotban tiszteli fennevalóit, igyekszik pontosan fizetni adóját, és legtöbbje annyi polgárt nemz a hazának, amennyi tőle telik. Ezt a magyar parasztot én, és tudom, hogy ebben európai hírű hőntisztelt vezérünk Bethlen István gróf intencióját követem. Ezt a parasztot! Ezt a parasztot! Ezt a parasztot én életben akarom tartani. Igenis! És követelem azt a jogot a magyar paraszt részére, hogy munkája mellett ne halljon éhen. Holt parasztokat nem lehet besorozni. Holt parasztoktól adót szedni nem lehet. Holt parasztok nem szavazhatnak. De amikor teljes erőmből követelem az élő parasztok számára a jogot, hogy éljenek, a legnagyobb felháborodással tiltakozom az ellen, hogy a holt parasztok Birnix feltámadjanak. Nem akarom itt a kérdés teológiai oldalát érinteni, de szociális, politikai és gazdasági szempontból teljesen megengedhetetlen, hogy bárki akkor támadjon fel, amikor kedve szottyan rá. Mi lenne az egész gazdasági élettel? Mi lenne szociális berendezésünkkel? Mi lenne az államrenddel? S mindazzal, ami ma biztosítéka a nehéz sorba jutott hazának, ha a magyar temetők a maguk kedvük kényére megmozdulhatnának? Mély tisztelettel vagyok bátor kérdezni a magas kormánytól, hogy a mai nehéz időkben, mikor még az élőknek sem tudunk enni adni, mit szándékszunk tenni, hogy hasonló esetek elő ne fordulhassanak, és hogy a makucskai kínos botránynak minél hamarabb véget vessenek. Köszönöm. Kérem a Keresztény Szociális Gazdasági Kiskereskedelmi Kisgazdapolgári Nemzeti Párt vezérét, Wolf Károlyt felszólalásra. Tisztelt Ház! Tudom, hogy nem telhetik el egy nap, hogy a francia forradalom meg ne hozza a maga átkos gyümölcseit. Mert a nagy francia forradalom az volt a nagy disznóság, és az malacozza a nyakunkra ezeket a mai disznóságokat. De már most én odadörgöm ennek a francia forradalomnak. Elég, ne tovább! Itt az ideje, hogy visszahelyezzük a világot keresztény vallás erkölcsi alapra, mint az élet egyetlen lehetséges alapjára.
Én nem akarom vitatni a magyar paraszt érdemeit, de mindig mondtam, hogy az idealizmus és a hazafias érzés hiányt képeznek benne. Merem állítani, hogy a mi derék budaős és sváb parasztjaink soha ilyen feltámadási kalandokra nem volnának kaphatók. Azért mondom mindig, hogy német ajkú testvéreink jobb magyarok, mert nem a nyelv a fontos, hanem az érzés. Különben egészen bizonyos, és a sógornőm frizőrnéjának szobalányától határozott értesülést kaptam rá, hogy a makucskai eset mögött a moszkvai hóhérok véres keze dolgozik. A kommunizmus, voilà l'ennemi! Mint a kormánypárt ellenzéki frakciójának vezére, nyomatékosan felszólítom a magas kormányt, hogy egyszer s mindenkorra vessen véget a magyar falu minden feltámadási kísérletének. Breyer Jakab következik. Én, a turáni konstruktív pangermanizmus vezére, rövid leszek. Tisztelt Ház! Biztos adataim vannak róla, hogy a makucskai feltámadottak között 3 olyan család van, amely német eredetű, és a tatárjárásig tényleg a német nyelvet beszélte, s csak az akkori nagy ijegységben kezdett magyarul beszélni. Hogy a kormány a többi visszatértel mit csinál, az a kormány dolga. De a wilsoni elvek nevében követelem, hogy az állam makucskán 3 család részére azonnal német nyelvű népiskolát és egy későbbi egyetemmé fejleszthető német középiskolát is állítasson fel. Mint a Királyi Magyar Egyetem tanára, mint a turáni Etelközi Csaba utód és a turulos magyar ifjúság körül rajongott vezére, egyenesen kutya kötelességem, hogy Klopstock nyelvét annyi ajakon tegyem anyanyelvé, amennyin csak lehet. Rassai Károly képviselő úr következik. Tisztelt Ház! Még ellenségeim is elismerik, hogy liberális pártom élén én a kormánnyal szemben mindig a mérsékelt kritika álláspontjára helyezkedtem. Ezért van, hogy ellenzéki voltam dacára, állandóan, mint lehető igazságügyminisztert, vagy mint egy esetleges koalíciós kormány miniszterelnökét emlegetnek. De energikusan fel kell hívnom a kormány figyelmét arra, hogy a makucskai feltámadottak között egyetlen egy zsidó sincs. Amíg a kormány különbséget tesz polgár és polgár között, egészséges fejlődés el sem képzelhető. Zsidó testvéreink épp úgy áldoztak vérükkel a világháborúban. Épp úgy részt vesznek az állam minden terhében, mint bárki más. Ha már feltámadást rendez a kormány, miért nem támadott fel a kispesti vagy a farkasréti zsidó temető? Vagy van feltámadási jog, vagy nincs. Ha van, e jog mindenkit egyenlően illet. Különben ennek az esetnek egy másik nagy tanítása van. A destruktívoknak, forradalmároknak vádolt zsidók halottai szépen, türelmesen feküsznek sírjaikban. És éppen a híres fajmagyarok rendeznek feltámadási botrányt. Én különben az egész makucskai esetben az úgynevezett felelőtlen, britanniás fajvédő szellem folytatását látom. És ezért mindenben csatlakozom az előttem szólók véleményéhez. Dr. Eckhard Tibor, a Kisgazdapárt jelöltje következik szólásra. Mélyen tisztelt Ház, kegyelmes, méltóságos és nagyságos uraim! Kedves urambátyáim, aranyos uramöcséim! Én nemzetünk érdekében, mely számomra nem csak nacionalista, de internacionális fogalom is, jártam már Mussolininél, Radelmer Lordnál, Hitlernél.
Én mindenkinél jártam! Mit beszél nekem az a Goethe, hogy es ihr der Mensch so lange erstrebt? Én, tisztelt ház, strebe, aber irre nicht! Tehát én a felsorolt történelmi nagyságok egyesített tekintélyével merem állítani. A magyar parasztnak nincs joga feltámadni! A magyar kisgazdának a mi pártunk az egyetlen jogos képviselője, a mi pártunk programjában pedig egyetlen szó sincs semmiféle feltámadásról. Mi lenne, ha még a holt parasztoknak is dumálnunk kellene ezután? Én, tisztelt ház, csatlakozom az előttem szólók, csatlakozom az utánam szólók véleményéhez. Én mindig csatlakozom! Tisztelt ház! Éljen Klebersberg Kuno gróf! Tisztelt House! Legyen nekem megengedett, hogy mielőtt imádott vezérünk Bethlen István gróf, ez az elfűrészelhetetlen nagy tölgyfa, a kormány illő válaszát megadta legyen, 2 kérelemmel járuljak a tisztelt törvényhozás elé. A tudomány legyen a legjobb fegyver, hogy hasonló esetek ne forduljanak elő. A Szegedi Egyetemen egy tanszéket állítok fel. A feltámadás helyes alkalmazása és visszaélés azokkal számára. Ez nem fog sokba kerülni, etvászvi félmillió pengő, és ez a kultúrfölény. Azután a Mátra legmagasabb csúcsára egy tudományos megfigyelő intézetet emeltetek egy hatalmas őrtoronnyal, hol a Németországból meghívott szakemberek hazai tudósainkkal fogják megfigyelni a magyar temetőket. Ez kerül körülbelül 3 millió pengőbe. Amikor kérem a tisztelt házat, hogy ezt a 6 millió pengőt megszavazza, örömemet kell kifejeznem a nemzeti érzése páratlan példáján, mely nem csak fővárosunk, Offenpest, hanem bizonyára az egész ország szívébe begrájfolni fog. Éljen a miniszterelnök úr! Éljen gróf Bethlen István! Roppant titkaim, óriási koncepcióim vannak Magyarország felemelésére. Árpád apánk, ne féltsd ősi nemzeted! Tisztelt ház! Sohasem volt olyan könnyű dolgom, mint pillanatban. Az 1000 éves magyar alkotmány ismer élőket, ismer haldoklókat, ismer halottakat, de nem ismer feltámadottakat, nem ismer feltámadás. A feltámadás Magyarországon sohasem jelenthetett jogi állapotot. Aki itt feltámad, az minden jogon kívül áll. Az Vogelfrei. Tisztelt ház! Én nem mondom el csodás hatású titkaim,
mély gyökörű terveim, s rengeteg koncepcióm. Úgy teszek, mint nagy ősöm Teleki Mihály, aki egész életében egy szóval sem árulta el, hogy alatta fog tönkre menni Erdély. De annyit ígérhetek, a magyar kormány minden körülmények között helyén fog állni, és ha a magyar falu feltámad, mi a szuronyok erejével fogunk a halál törvényes jogainak érvényt szerezni. Urak, ne feledjétek el ezt a napot! A Magyarországgyűlés ma méltó volt legszentebb hagyományaihoz. Negyedik napja várunk. Magas Isten! Én már nem bírom ki épésszel. Én ugyan hivatásos őrmester vagyok, az embereim sem akármifélék, de ez a földön túli mozdulatlan mosolygás bizony megőríti lassan az embert. Szinte látszik rajtuk, ahogy élvezik a tavaszi szellőt. Szemmel eszik, fajják a tavaszi mező színeit. Hát ki képes ezekre kezet emelni? Ugye én megjártam a háborút. Sok mindenen keresztül mentem. Én nekem nem ijesztő a veszély. De én is azon vagyok, amin a katonáim. Adjanak nekünk felfegyverzett ellenséget. Hát úgy felaprítjuk, hogy irma sem marad belőlük. De hogy halottak ellen, hát az sok. Legalább támadnának. De hogy támadnak. Ott látom Gergely Misit. Mellettem esett el Isonzónál. Az volt a legügyesebb utászőrmester az ezredben. Ha ilyen katonák nem támadnak, annak oka van. Annak csak az Isten a tudója. Már előre félek az éjszakától. Bizony, fiam, nehéz itt állni ennyi ideje. Azt rátartani a szorunyt ezekre a testes lelkekre. Különösen, hogy a vejem is ott van közöttük. Tegnap éjjel is hallom, ahogy álmában nyögdicsél, jajog a lányom. Azt mondja, drága lelkem, uram, csak hogy visszajöttél, csak hogy ölelhetlek, szoríts magadhoz. Hát ilyet. Én meg itt szoringatom a puskatust, szégyen szemre. Bizony mondom, kicsi a portám, 8 hold éppen, nekünk is alig elég, de inkább éheznék a hótvőmmel, mint hogy ellene fenekedjek itten. Pista bátyámnak csak a veje állott. De nekem a jó apám. Mit gondol, én milyen kedvel veszem hát az őrséget?
Minek ide őrség a faluból, ha ennyi a csendér meg a katona, mintha a muszkák ellen készülődnének, pedig csak néhány hót áll velünk szembe. Nem tudom, mi lészen, urak, de hogy az idő nekik dolgozik, az biztos. Már meg ne haragudjék a tiszteletes úr, de mit tett a feltámadottak ellen? Én jegyző létemre mindennel megpróbálkoztam, ami hatalmamban állt. Kiküldtem hadi kölcsönkötvényes ügynököket, akik előtt ember meg nem áll, a pokolba menekülne. Ezek meg se rezzentek. Előadattam a domb lejtőjén Herceg Ferenc Híd című darabját az ő szerepeikben. Arra se bújtak a föld alá. Még a mosolygás se tűnt el az ajkukról. Míg a falu eped őrlődik, ezek csak híznak a jó levegőtől, és állnak, mint a faszentek. Én megmondtam, ha rám hallgatnak, a föltámadásuk percében agyonverhettük volna mindet, míg elég nagy volt az indulat. De maguk szerveznek, okoskodnak. Én megmondtam. Községünk tisztelt vezetői, tisztelt kapitány úr és csendőrparancsnok úr. Összegyűltünk, hogy megvitassuk a helyzetet. Mert ez így tovább nem mehet. Itt segíteni kell minden áron. Mert ha így megy, ma holnap az élő falu fog a sírba dőlni, és a halottak nyugodtan a helyünkbe ülhetnek. Én eddig állandóan a békés megoldás híve voltam. Bármiképpen, de véget kell vetnünk ennek az állapotnak. Na hát, csak hogy a jegyző úr is eljutott a küszöbömig. Hát nem mindjárt megmondtam, hogy csak ököllel lehet elintézni a dolgot. Ki a fene megy le a föld alá, ha nem muszáj? Ezt a muszájt nekünk kell megcsinálnunk. Azért van öklünk, botunk, puskánk, katonaságunk, gépfegyverünk. Harc, harc és megint harc. És 2 óra alatt úgy visszapakoljuk őket, mintha sohasem bújtak volna elő. Aki fél, bújjon az anyja szoknyája mögé. Aki férfi, az jöjjön velem! Legyen meg a jóisten akarata. Parancsnok úr? Ez szép, s a bíró úrnak teljesen igaza van. Természetes, hogy 1 óra alatt végzünk velük. De ezt az órát meg kell kezdeni, és itt a bökkenő. Mert megkezdeni senki sem meri. Az a fene mosolygás mindenki kezéből kiijeszti az akaratot. Várjunk, uraim! Egy háborút mindig csak erkölcsi ráhatókkal lehet megindítani. Először is az összes kocsmában csapra ütjük a hordókat, és mindenki annyit ihatik, amennyit akar. Aztán bedumáljuk az egész falunak, hogy ezeket a kommunisták támasztották fel, hogy elvegyenek mindent mindenkitől. Aztán eldugunk 2-3 gyereket a szomszéd faluban, és elhírezteljük, hogy a visszatértek falták fel őket elevenen, és így fognak tenni az egész falu népével, mert a feltámadott ember nyers emberhussal él. Ha rögtön hozzákezdünk a dologhoz, fogadom, hogy éjjelre megkezdhetjük az offenzívát. És még valami. Ma délben érkezik a nagy alkalmi költő, Etelközi Pisinger Taks. Ő írja meg a támadás indulóját. Egyetértenek, uraim? Igen, hát nagyszerű. Így kell. Nagyszerű.
Hallgassátok! Most fogták el a csendőrurak. Olvasd fel! Az egész falu legyilkolandó. Stop! Mindent kommunizáljatok. Stop! Stalin, stop! Az én drága látós Katinkám! Jaj, elrabolták! Felfalták a hullarablókat, rablóhullák! Élvették meg! Hangosabban, Jónásné, hangosabban! Jaj, élvezik a gyerekeket a kisdetfaló kanibál! Minden csecsemő erre a sorsra jut, emberek! Eszik a gyerekeket a veste hullák! Jaj! Kommunisták! Gyerekfalók, halál! Emberek! Hallgassátok meg koszorús költőnk versét, ami szent indulónkat! Testvér, élesítsd a fogadat, harapjad át a torkukat! Nem magyar az, ki feltámad, elárulja szent hazánkat! Tépjed ki a füleiket, kapard ki a szemeiket! S míg a föld vérüket issza, taposd őket földbe vissza! Vágjad agyon, ha feltámad az apádat, az anyádat! Írmak se maradjon itten! Ezt mondja a magyar Isten! Véres legyen minden agyar! Agyarban magyar a magyar! Előre, emberek! Védjük meg a kisdedeket! A falunkat! A mi szent anyaszent egyházunkat! Utánam, aki magyar! Utánam, ki a dombra! Támadunk! Körmény András, Makucska egyedül hiteles főbírája, s nemes honvédő hadsereg legfőbb parancsnoka. Tudatom veletek, hogy 5 percet engedünk nektek arra, hogy szép csendesen visszamenjetek illő síratokba. Ha nem engedelmeskedtek, mint hazárulókat, kommunistákat és emberfalókat, a törvényes véderő minden eszközével megsemmisítünk. Éljen a haza, éljen a jogrend, éljenek Makucska jogos, élő birtokosai! Kommunisták! Csecsemőgyilkosok! Hallottak! Géppuskákat célra! Szurony, szegez! Népfelkelők! Házunkat védő társaim! Utánam hadrendbe
Sorakozz! Jaj, Katona bácsik, ne bántsák az édesanyukámat. Meghalok, ha szegény anyukámnak valami baja esik. Tiszteletes úr, Kátai tiszteletes úr, menjünk vissza. Ne fájjon azok szíve, akiket szeretünk. Igen, lelkem, menjünk. Menjünk vissza, atyám fiai. Menjünk vissza békességgel síri ágyunkba. Az élet hívott, de az élők visszataszítottak. Vannak dolgok, melyekben hinni szükséges és boldogság, de amelyeknek megvalósulása pusztítás és tragédia. Mi komolyan hittünk a feltámadásban. Tévedtünk. A mi új életünk csak bűn, nehéz felelősség és elajosodás lenne azok számára, akikért öröm volt nekünk a feltámadás. Menjünk vissza. Akiknek már nincs helyük az élők szívében, azoknak már könnyebb a temetőföldje. Menjünk vissza, híveim! Köszönöm neked, Úristen. Várjuk meg a reggelt, ha a saját szememben látom. Elkotródtak ezek végleg, de a reggelt megvárhatjuk. Úgy is jön a főispán úr kiosztani a kitüntetéseket. Miért olyan hallgatag, tiszteletes úr? Imádkoztam, fiam, és arra gondoltam, hogy hozzatok ide egy zászlópingálót. Holnap levétetem a temető bejárata fölül a feltámadunk táblát, és pingáltatok egy másikat. Örök pihenőt nyújt a honiföld. Feltámadás Makucskán. Szabó Dezső regényét rádióra alkalmazta Kuruc Gyula. Szereplők voltak Gyémesi Pálma, Kofler Gizella, Petényi Ilona, Baj Gyula, Balázs János, Balázs Péter, Dömsödi János, Felvinci Viktor, Fülöp Zsigmond, Halász László, Horkai János, Horváth Gyula, Jó László, Kautsky József, Képesi József, Kozák László, Lang József, Márkus Ferenc, Nádai Pál, Raksányi Gellért, Sugár László, Szombati Gyula, Tahi József, Tarsoly Elemér, Tándor Lajos. A felvételt Váci Györgyné és Fülöp Sándor készítette. Zenei munkatárs Hegedűs Emmi. A rendező munkatársa Brájer Ottó. Szerkesztő Simon László. Rendezte Barlai Gusztáv.